Sokan kérdezik tőlem, hogy milyen egy spíler. Azt szoktam mondani, felejtsétek el a zombi fejeket, a pokos zenészeket, a rehabot. Nem. Egy spíler jóval több. Gyere végre, kezek az égbe, minden a szemedet és lép ki a fényre. Mert nekünk nincs már, csak zene ennyi. Tudod, ezen kívül nem létezik semmi. Na gyere bátyja, na gyere baby, minden a szemedet és lép ki a fényre. Mert nekünk nincs már, csak zene ennyi. Tudod, ezen kívül nem létezik semmi. Itt a beat a 8-ból, az árnyékból jövök. Az utolsó részbőrű a sápadt arcúak között. És tudom, jól tolom és tetszik, hogy te bámulsz, mikor a rímet megjósolom, mint egy hip-hop Nostradamus. Hogy érzed magad, mikor a környékemet járod? Ezt elfoglaltuk, vágod, mint a Pál utcai srácok. A nyomor téglájából építem a sáncot. Stabil vagyok, állom a gáncsot. Leparítsázlak bátya, mint a Dávid Góliátot. Te csak a csalit látod, én meg szákolom a lájkot. Ha nem vigyázz... És ezzel szeretném jelenteni a második rész. Hiába májkolod a lájkot. Süket vagy bazd. Hiába lájkolod a sztrájkot. Maradjál, mert mondom vége van a második résznek. Nincs még a basztályban, megérdezetek kurva. Mondom vége a második Fáruk gulag, résznek. ugye meg. Jó, vége a második résznek. Állítsd meg. Sok siker. Állítsd meg.